nagyon-nagyon egészséges ételekkel ismerkedhetnek meg az érdeklődők, meg egy sikersztoriba, hiszen hogyha valaki több mint 80 kilótól megszabadul, azt hiszem, hogy ez egy ilyen követhető példa. Neked hogy sikerült? Gondolom, hogy nagy harc volt. Azt mondanám inkább, hogy folyamatában benne lenni, nem éltem meg ezt olyan nagy harcnak, nem volt szenvedés részemről, nem úgy éreztem. Így kimondva az, hogy 86 kilót fogytam, ez nekem is sok, főleg akkor, amikor mondjuk 10 kilót meg kell emelni, hogy annak érezve a súlyát, hogy annak a 8-szorosa volt rajtam, amit hoztam, vittem a nap 24 órájában, az úgy sok, de maga az út alatt aztán nem mondanám, hogy olyan megerőltető volt. Elkezdtem és csináltam. Elkezdeni volt nehéz? Vagy elhatározás kellett hozzá, és amint megvolt az elhatározás, akkor onnantól kezdve ment minden? Inkább csak egy ilyen kattanás volt, hogy akkor most már ettől meg kell szabadulni. Ez szakács végzettség után jött ez a gondolat, hogy akkor azt a fajta fizikai munkát, amit mondjuk a konyhán sűrögni, forogni, azt akkor a nagy fizikummal nagyon nehéz lett volna tovább csinálni, és akkor határoztam el, hogy jó, akkor most ebbe bele kell vágni, és az első 10 kiló után végül is azt mondtam, hogy nincs megállás. Hogyha lement az első 10, akkor biztos, hogy le fog menni a többi 10. Az, hogy szakács vagy, segítette például, hogy mondjuk a megfelelő menüt össze tud állítani magadnak, vagy hogyan alakult ez? Abban nagyon-nagyon nagy segítség van, ami az ételekkel kapcsolatos, hogy nem muszáj mindent már megkóstolnom ahhoz, hogy mondjuk elkészítsem, hanem érzésre is mennek a dolgok. Szóval nem csak receptúra alapján dolgozom, vagy vagyok a konyhában, hanem érzésre is tudom már, hogy milyennek kell lennie, állagra, színre, illatra esetleg, és akkor ebben biztos, hogy a konyhai rutin az megmutatkozik a szakmából. Volt-e valami, amit teljesen száműztél az étrendedből, illetve mi az, amit fogyasztasz? Mert mondjuk én így ránézek az asztalra, és nagyon-nagyon-nagyon jól néznek ki azok a sütik és... Igen. Amit nem fogyasztok már, bár a fogyókúrás időszakomban fogyasztottam, szóval inkább úgy mondom, hogy amit már száműztem, az a finom liszt, a cukor, a tej és tejtermékek, illetve a glutén úgy, mint finom liszt, szóval, hogy akkor árpát sem eszem, rost sem, teljes kiölésű vagy durum tészákat sem fogyasztok, hanem amennyire csak lehet, azt kiszorítom teljesen a glutént a táplálkozásomból. Esetleg ami még a tejhez kapcsolódik, az a tejsavó, amit fogyasztok, abból esetleg a ricotta, illetve az oldal, ami ugyancsak tejsavóból készül, meg a sékek, ami táplálják kiegészítőből, azokat fogyasztom. Aztán ezeket a tapasztalatokat most, hogyha jól gondolom, másoknak is átadod. Igen, végül is a Best Body Nutrition-nek vagyok a szponzorált tagja, ki ezt a gasztrós vonalat viszi, és akkor az én posztjaim is ugyanúgy megvannak osztva Facebookon is, de végül is azt csinálom, amit szeretek, meg egyébként enni így is úgy is kell, szóval, hogy ez így nekem ilyen kerek történet, hogy az, amit én végigcsináltam, meg az, amit csinálok is folyamatosan, ez nem csak tényleg arra az időszakra szólt, amíg leadtam a túlsúlyomat, hanem ez egy teljes életmóddá vált.